mondod, mert hogy az dolog, hogy vágyódása van rá. Most az a kérdés, hogy mi vágyódunk-e magára, kedves, eléggé. Nem múlt héten. Mert hogyha elérjük azt a szintet, hogy a vágyódásunk odáig fajuljon, hogy akár tettlegesség legyen belőle, abban az esetben elképzelhető egy közeli konzultáció, mi több, talán egy kontakt egy kis pontba, ami lehetővé teszi azt, hogy maga ide kerüljön közénk a tűz mellé, a kis parázs, ami fölpattan, épp hogy csak megcsillan a szemébe, és mindannyian jól érezzük magunkat. Szóval, mi van most önön? Tehát az öltözéke passzol-e a mi környezetünkbe? Tehát ez a kérdés, hogy a mikrobikini mint olyan mellőzve van-e, mert már az is sok. Tehát van rá lehetőség? Hadd kérdezzem. Nincs lehetőség. Figyelj, srácok, nincs lehetőség. Most mégis hadd kérdezzem már meg, hogy akkor mit tud nekünk nyújtani? 3000-ért bármit. 3000-ért bármit. Most kapásból 3, 4, 5 jelentkező van. 6. Biztos betonozás. Fűnyírás, betonozás. Neked csak egy buszjegyet kell venni. És meg 300 forintos buszjegyet és egy zsák pénz üti a Taxit nem ismered amúgy? Én azt mondom, hogy egy kis gyorsítót be kéne venni, ha más nem, egy kis friss füvet. De friss fű! A friss fű az jótékony hatása van a szervezetben. Tele van finom eszenciával, ami földobja a harmatos szervezetet. Nagyon jó! Új program van! Holnap megyünk a Népligetbe futni. Nézzük a jelentkezők számát. Giorgio! Ez nem érdekel. Az előző ajánlatra több volt. 0.0.